kezdve a nagy mű. Igen. A gép forog, az alkotó pihen. Évmilliókig eljár tengelyén, míg egy kerékfogát újítni kell. Fel hát, világim védnemtői, fel! Kezdjétek végtelen pályátokat! Gyönyörködjen még egyszer bennetek, amint elzúgtok lábaim alatt. S te, Lucifer, hallgatsz? Önhitten állsz? Dicséretemre nem találsz-e szót? Vagy nem tetszik tán, amit alkotik? S mit tessék rajta? Hogy ne állj anyag más-más tulajdonokkal felruházva, miket előbb, hogy sem nyilatkozzának, nem is sejtettél bennök, úgy lehet. Vagy ha igen, másítni nincs erőd. Nehány golyóba össze-vissza gyúrva most vonzza, űzi és taszítja egymást. Az ember ezt, ha egykor ellesi, vegykonyhájában szintén megteszi. Te nagy konyhádba helyzéd embered, és elnézed néki, hogy kontárkodik, kotyvaszt, s magát Istennek képzeli. De hogyha elfecsérli, s rontja majd a főztet, akkor gyúlsz késő haragra. Pedig mit vársz mást egy műkedvelőtől? Dicsőségedre írtál költeményt, belé helyezted egy rossz gépezetbe, és meg nem únod véges végtelen, hogy az a lóta mindig úgy megyen. Hol sárba gyúrt kis szikra mímeli urát, de torzalak csak, képe nem. Végzet, szabadság egymást üldözi, s hiányzik az összhangzó értelem. Csak hódolat illet meg, nem bírálat. Nem adhatok mást, csak mi lényegem. Dicsér eléggé a hitvány sereg, és illik is, hogy ők dicsérjenek. Te szülted őket, mint árnyát a fény. Te mindöröktől fogva élek én. Ach, szemtelen! Nem szülte az anyag. Hol volt köröd? Hol volt erőd előbb? Ezt tőled én is szintúgy kérthetem. Én végtelen időtől tervezem, s már bennem élt, mi mostan létesült. S nem érzed-e eszméit közt az űrt, mely minden létnek gátjaul vala, s teremtni kényszerültél általa? Lucifer volt e gátnak a neve, ki a tagadás ősi szelleme. Te anyagot szültél, én tért nyerik. Az élet mellett ott van a halál, a boldogságnál a lehangolás, a fénynél árnyék, kétség és remény. Ott állok, látod, hol te, mindenütt, s ki így ösmérlek, még hódoljak-e? Együtt teremténk osztályrészemet, követelem! Legyen, amint kívánok. Éden fáj közte két csudárfát a kellő tüzében. Megátkozom. Aztán tiéd legyen. Fukar kezekkel mérsz, de hisz nagy úr vagy. S egy talpalatnyi föld elég nekem, hol a tagadás lábát megveti, világodat meg fogja dönteni! Megállj! Megállj!
Király! E két fát került! Más szellem óvja a csáp gyümölcseit. Salállal hal meg, aki élvezi. Miért szebb e két fa, mint más? Miért épp ez tilalmas? Hát, miért kék az ég? Miért zöld a liget? Elég, hogy úgy van. Üdvözl légy, szellem testvér! Nem tudtam, hogy van ember még kívülünk. Ho-ho-ho! Nagyon sok van még, mit nem tudsz, és nem is fogsz tudni. Vagy a Jámbor Agg azért teremtett volna a porondból, hogy a világot ossza meg veled? Te őt dicséred, ő téged kitart. Megmondja, védj ebből, s félj amattól, óv és vezet, mint gyapjas állatod, hogy eszmélj, szükséged nem is lehet. Hogy eszméljek? És nem eszmélnék-e hát? Nem érzem-e az áldó napsugárt, a létezésnek édes örömét, és Istennek végtelen kegyét, ki engemet tűn e föld istenévé? Azt tartja tán az a kis féreg is, mely a gyümölcsöt eszi el előled, avagy mit tesz nemesbé tégedet? Igen, tán volna egy a gondolat, mely öntudatlan szűrben termedez. Ez nagykorúvá tenne, önerődre bízván, hogy válasz jó és rossz között, hogy önmagad intézzed sorsodat, s a gondviselettől felmentene. De trágya féregültán jobb neked tenyészni kisköröднек lágyölében, s tudás nélkül elfogyni életeddel. Nagy dolgokat mondsz. Szédülök belé. Szép, s új dolgokat mondsz. De a tudás nem volna még elég, hogy testesüljön nagyszerű művekben, a halhatatlanság is kellene. Mit képes tenni az arasznyi lét? E két fa rejti minde birtokot, s ettől tiltott el, aki alkotott. Ember, vigyázz! Az ilgaljakat ráz! E két fa az enyém! Ki vagy tehát te? Hisz olyannak tűnsz fel, mint mi vagyunk. A szellemország látköröd kívül van. És ember az, mi legmagasbb neked. Az ebnek is ebb legfőbb ideálja, és megtisztel, hogyha társaul fogad, de éppen úgy, miként te őt lenézed, és átsz felette végzet egyanánt, épp úgy tekintünk rátok mi alá. A szellemország büszke részesi. Miért nem maradtál hát a fényes égben? E porvilágra miért jövél közénk? Küzdést kívánok! Diszharmóniát, mely új erőt szül, új világot ad, hol a lélek magában nagy lehet, hová ki bátor, az velem jöhet! Megmondta Isten, hogy büntetni fog, ha más utat választunk, mit kitűzött. Miért büntetne? Hisz ha az utat kitűzte, melyen, hogy menjünk kívánja, egyúttal olyanná is alkotott, hogy vétkes hajlam más felé ne vonjon. Ha meg a bűn szintén tervében áll... Lám! Megjelent az első bölcselő. Nagy sor jövend után a szép húgom, mely millió úton ezt vitatja újra, de révbe egy se ér. Hát hagyjatok fel az okoskodással, a tett halála az okoskodás. Megátkozá az úr, te csak szakíts!
jöjjön reánk, minek ránk jőni kell. Legyünk tudók, mint Isten! S e felett örökké ifjak! Erre! Erre csak! A halhatatlanságnak fájó ez! Siessetek hát! Ádám! Ádám! Elhagytál engemet. Elhagylak én is. Lásd, mit élsz magadban. Csüggettek? Korán se hidd. Csak ébredésem borzongása ez. El innen, hölgyem, bárhová, el, el! Idegen már, s kietlen ez a hely. A család s tulajdon lesz a világnak kettős mozgatója, melytől minden ki és kint születni fog. És a két eszme nő majd szüntelen, szülője minden nagynak és nemesnek, és felfalulja önnön gyermekének. Rejtélyeket beszélsz. Ígérted a tudást. Az ösztönkéjéről lemondtam érette. És mi az eredmény? Hát nem érzed-e? Érzem, hogy Isten, amint elhagyott, üres kézzel taszítván magányba, elhagytam én is. Önmagam levék, en Istenem mi. És amit kivívok, méltán enyém. Mit is köszönjek néki? Puszta létem. Hisz az a lét, ha érdemes leszen terhére, csak fáradtságom gyümölcse. De hogyha a hálának csatja, mind le is húlt rólam. Te nem mentél meg a súlyos bilincstől, mellyel testem porföldéhez csatol. Nézd! Ugranám, és testem visszahull, s ha képzetem magasbb körökbe von, az éjség kényszerít hunyászkodottan leszállni ismét a tiprott anyaghoz. Ezen kötél erősbb, mint én vagyok. Úgy te gyönge szellem vagy. Igen. Ha a láthatatlan pókháló, de semmi, mit százezer lény észre sem veszen, s hálója közt szabadság érzetével fickándozik, még dacol veled. S csak is ez az, mi vélem bír dacolni. Mert szellem, mint én. Vagy tán azt hiszed, hogy mert elrejtve munkás, zajtalan, nem is erős? Ne hidd. Csak emberműve csillog és zörög, melynek határa egy arasznyi lét. Hagyd megtekintenem hát a működést! Egy percre csak! Keblem, tudod, erős!
Nézz körül, s láss szellemszemekkel. Jelenjél meg, szellem! Az ősi tagadás hív! Ki most a rém? Nem téged hívtalak? A föld nem tője gyönge, visszalít! Mi gyöngeül látál az égi karban, az önkörében végtelen, erős. Ím itt vagyok, ám de megjegyezd, hogy fölzaklatni s kormányozni más. Ha fölveszem saját képen, leroskadsz, s eme két féreg itt megsemmisül. Hát, hogyan fér büszke közeledbe az ember, hogyha istenül fogad? Elrészletezve vízben, fellegekben, ligetben, mindent, hová menész. Mit ér a játék csillogása? Nem hatok belé. S nekem csak egy rejtéllyel több jutott. Hadd lássam! Hadd lássam én is. Miért küzdök? E sok újulásban. Mit szenvedek? Legyen! Bűbájat szállítok reátok, és a jövőnek végeig beláttok. Thank you.
Vajon mi az, mi a nagy fáraót nem hagyja trónja vánkosán pihenni? Miért áldozod fel a napkéjeit, az éjnek édes álomképeit, midőn már úgyis a széles világon minden dicsőség, uralom tiéd? Mint kénytelen adójő. Nem csatázok érette. Nem köszönhetem magamnak. De itt eművel, melyet alkotok, azt tartom, hogy megleltem az utat, mely a valódi nagysághoz vezet. Művészetét a természet csodálja, s évezredekre hirdeti nevem. Nincs földindulás, nincs vész, mely ledöntse. Erősebb lett az ember, mint az Isten. S ó, fáraó, mégis boldog vagy ilyen képzeletben. Tedd kezed szívedre. Nem én. Űrt érzek, mondhatatlan űrt. De mindegy, hisz nem boldogságot estem, dicsőséget, csak s az megnyílt előttem. Hát, hogyha egykor átlátod magad, hogy a dicsőség percnyi dőrejáték... Az nem lehet. S ha mégis? Halni térnék, megátkozván utánam a világot. Segíts! Hiába kéred azt, ki kínjainknak nem volt részese, nem ért, nem ért! Halkai hajnak szava, s a trón magas! Miért nem hívsz engemet? Kiállt a karlak, s a testemmel fogok fel minden csapást! Hagyjátok ott! Elindít! Ki nő? És mi bűve bája van, mellyel, mint lánccal a nagy fáraót lerántja porban fetrengő magához? Ez ismét a szálaknak egyike, melyekkel gúnyul vett körül urad, eszedbe hozni hernyó voltodat, ha önhitedben lepkeként csapongsz. E vékony szál láttad már, mi erős. Nem téphetem szét. Azt ne is műveld. Amilyen sértő, épp oly kellemes. De illetlen, hogy egy bölcs és király alatta nyögjön. Milliók! Egy miatt! Nagy fáraó, mi bánt? Egy rabszolgával a földön keves van. Neked silány szám. Nékem egy világ. Ó, jaj! Ki fog majd engemet szeretni? Majd foglak én. El innen a halottal. Ó, nagy fáraó! Tudom, parancsod a por végzete. Nem is szabódom, csak kevés időt engedj magamnak. Azután parancsolj. Ne többször esz út. Hát, birodalmam sosem megyé túl a parancs szaván. Elég, ha egyelőre a parancs nem illet fájva. Ó, ne irigyeld az első percben könnyem a halottól. Mi szép halott? Ó, Istenem, mi szép? Szép és halott. Mi ellentételez? Törekvésünkre gúny ennyugalom. Szökött rabszolga, ki veled dacol. Mondván, erősebb lettem láncaidnál. Szerelmem. Ó, nem hallod a népjaját? Nem szép zene, igaz? De ne ügyelj rá. Csókolj meg, és feledd el a világot.
te meg némítsd el azt a jajgatást. Amit kívánsz, ma még a nép joga. Együtt öröklé az igával azt. Hölgyem! Te szenvedsz, nem tudom, miként segítsek rajta. Ó, fáraó, zúzz el, te megbocsáss, ha a nép jajja nem hagy megnyugodni. Én a népnek elszakadt leánya. Szívemben érzem szintén mindekint. És én veled. Komorlevél. És én vagyok oka. Üzzel el magadtól, vagy taníts, miként kell siketté lennem. Jobb mester Valár te, mert megtanítál a jajt hallanom. Ne halljam többé! Ím legyen szabad a szolga nép! Mit is ér a dicsőség, mit egy személyben ér utól az ember milliók vesztével és milliók jajával, kikben szintén az az ember lehel? Ó, fáraó, rajongsz! Hisz a tömeg a végzet arra ítélt állata, mely minden rendnek malmán húzni fog. Amit te eldobsz, ő meg nem nyeri. És új urat keres holnap magának, vagy azt hiszed, hogy ülhetnél nyakán, ha a gazdának szükségét nem érzi? Miért jajgat hát, mintha fájna néki a szolgaság? Fáj, bár nem tudja mi. Mert minden ember uralomra vágy. Ez érzet az, nem a testvériség, mi a szabadság zászlajához űzi a nagy tömeget. Mély tenger a nép, bármi napfény sem hatja át. Csak a hullám ragyog, mit színe fölvet. Kiben tudottá vált a népi ösztön, s ki a szabadság bénult bajnokául fényes helyedre tolakodni mer. Míg a tömeg, nem nyerve semmit is, nevet cserél, a gazda megmarad. Mi végtelen körút okoskodásod, melyből menekvés nincsen is talán? Vagyon menekvés. Mondd ezen nehány kifált egyénnek. Ím a tömeg fölébe tollak, ezt teszen nemesbé, és elhiszik. Ne kísérts így csábító állakokkal! Mi lesz híremből? Amíg csókolódtok, nem érzed-e a lanyha szelletet, mely arcodat legyint is elröpül. Vékonyka porréteg marad, hol elszáll. Egy évben a por csak nehány vonalnyi, egy század évben már nehány könyök, pár ezred év guláidat elássa, homoktorlaszba temeti neved. Rettentő kép! Ne félj, csak szellemed vész, de tested megmarad. Mint múmia! Pokolbeli káprázat! Elveled! De fülembe cseng még! Milliók egy miatt! E millióknak kell érvényt szereznem! Szabad államban! Másod nem lehet! Elhagysz-e engem is, szerelmedet? Ne oly vágtatva! Még jókor beéred, talán előbb a célt! Hogy sem reméled! Királyom, tört reménnyel, ha megjössz, szívede szűn menhelyetlen.
Az ég védje honigazát, s vezesse közénk hősatyádat épen. Félsz hát, anyám, hogy gyenge, megverik? Nem, nem, fiam. Atyád hős, győzni fog. Csak egy van, amitől őt félthetem, hogy önmagát nem győzi meg. Ugyan? Van a léleknek egy erős szava, a nagyra vágyás. Rabszolgában alszik, vagy szűk körében bűnné aljasul. De vérével táplálván a szabadság nagyjá növeszti, mint polgárerényt. Ez költ életre minden szép s nagyot, de hogyha túlerős, anyjára tör, s küzd véle, míg elvérzik egyikök. Ha ez szó benne, túlerőre jutna... Imádkozzunk, fiam! Nem hall az ember semmi izgató hírt, mint a sergünk ellen sem találna. És itthon is, ami álmos minden. Senki sem kohol már terveket. Reggel óta járom a helyet. Nem ártana egy gyönge kis zavar. Én mondtam, de ő nem hallgatott rá. Ennek így volt, ahogy én. Oda, ez a hely itten az enyém. Veszélyben a hon, hogyha nem beszélek. Akkor veszel, ha szólsz. Bérenc, le innét! Te nem vagy Bérenc, mert ki sem veszem meg. Polgárok! Fájva emelek szavat, mert a nemes szívnek fáj a nagyot porigalázni, se nagy férfiút kell vonnom bíró széketek elé a díszszekérről. Ha csak virágosd fel az állatot, mit áldozatra szálltál? De bármint fáj szívem, mégis beszélek. Mert téged, ó dicső fejedelmi nép, még hadvezérednél is többre nézlek. Ez árus lelkű éhe, hogy csoportot! Nem zöld babért kérek férjem fejére. Családi enyhet csak, bajnok szívére. Hold hát a vádat, nép! Miltiádész eladta a hont! Ó, hazudsz, hazudsz! Hallgassatok vagy, késő bánalomnak ér szégyene! Megfizették! Kiáltsatok, vagy bérredemből hurcolkodjatok ki! Uram, reket vagyus, kiáltani szeretnék! Itt van, kennek torkodat! Halál! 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 Ki egy fejjel nagyobb, mint polgártársi, azt nem tűrhetik. Te is, fén Krisposz, kit rabszolgaságból mentett ki férjem, most halált kiáltasz? Engedj meg, asszonyom, kettőnk közül csak egyik élhet. Három gyermekemmel tart, aki így szavaztott. De hát te, Terszitész! S ti mind, kik a jólétben nyugton szunnyadoztok, mert a kamuktól emelsétek egy fél emberi el! Oh, tanuk! Halál!
Vészt hirdetek az ellen a kapuknál! Az nem lehet! Győzelmes hadvezérünk nincs előttük! Éppen ő az ellen! Megtudta, mit forraltok ellene? Felkelt szívében a méltó harag! S mit szóltok tűzszámosra itt terem? Ti hoztátok mindezt ránk, árulok! Üssük le őket! Üssük le őket! Érd, vezér! Mindennek vége! Mindennek vége! Mindennek vége! Nincs! Hódolni néki! Elébe a kapukhoz! Mi védketek hát, amiért könyörögtök? S a gyöngétől mit kérhet az erős? De nőm nem jön elém, se gyermekem. Talán csak nem érte őket. Bántalom. Miltiádész, miért is jössz, ha nőt sem bír örülni jöttödön? Mi ez? Nem értem. A nép esdekel, nőm átkoz és emel vérzik hazámért. De jobban vérzik a hon és szíve. Vagy miért jövél, mondd, hadseregnek élén? Nem illeti rangomban éj kíséret. Eljöttem, mert te súlyos seb nem enged továbbra is tisztennek megfelelni. Eljöttem, hogy küldőimnek kezébe, a felséges népnek kezébe téve hatalmamat beszámoljak neki. Ím, elbocsátlak, bajnoktársaim! Ah, Miltiádész! Vád, ki maratonnál győztem! Miért
miért is oszlatát szét a hadat? E bűnbarlangot miért nem gyújtatát fel? Csak láncot érdemel egy csőcselék, mely érzi, hogy te születél, urául. Ki nemesebb vagy, mint ők összevéve? Miért hagyja a felséges nép magát így becsmérelni? Ki bélük a gyanús, kiáltsatok rongyeltetlen, tököljetek meg éhen! Mit tétováztok még? Mit tétováztok még? Egy áva népet meg nem átkozom. Az nem hibás. Annak természete, hogy a nyomor vérengző eszközévé süllyesse néhány döjfös pártütőnek. Csak egyedül én voltam a bolond hívén, hogy ilyen népnek kell szabadság. Védjed magad, még mi is veszve semmi! Tedd meg, hisz ez a nép csak az imént borban csúszott előtted! Épp azért minden haszontalan! Ön szégyenét meg nem bocsátja a nép! Kiózanodtál-e hát? Ó, nagyon! Átláttad-e, hogy a bódult tömegnek nemes ura voltál, mint ő neked? Ha még fiamból polgárt nevelnél tisztes anyaként, bolond vagy! Méltán gúnyol a leány, ki festett arccal a bordéban ül. Vezess új útra, Lucifer! Vezess! S kacagva nézem más erényeit, más kínjait, csak élveket kívánva! Mi serény, ügyes, ez a piros szalagú gladiátor. Mernék fogadni, hogy Amaszt legyőzi? Nem, Herkulesre! Mit Herkulesre? Ki hinne még közöttünk istenekben? Mondd Júliádra! Jobban elhiszem! Legyen! Erős alapra esküszöl.
Álisten tévén, Álisten hegyében. Miért is vonz a ké Tantaluszként, ha Herkulesnek ereje hiányzik, s egy megvetett rab kínos hét után oly órát élvez, miért hasztalan óhajtula? Ó, mi dicső erkölcsi tanfolyam! De hát fogadástok! Ha veszteném, úgy júli a tiéd! S ha nyersz, lovad! Ennyi! Fogadd a vasat, gyáva korcs! Mit is dobok szíved olyannyira? Nem nyughatom fölötte, Júlia. Ezen savanyú arcot nézzen inkább. Miért is ennek az a szép le? Valóban, szinte félek, hogy szegényben már megfogant a fekete halál, mely a várost pusztítja. El a zenével, tánccal! Íme itt ez örökös édesség tengere. Keserűet kívánna más szívem. Hány őrültet most feszítenek fel? Testvériségről, jogról álmodókat. Úgy kell nekik. Miért vitatták mások dolgait? Koldus a dúst testvéreül kívánja. Cseréld meg őket, és ő von keresztre. Mint látom itt a jókedvel. Bor nincsen már, vagy elfogyott az élsz, hogy a savanyú úr is megsokalja. Talán bizony valaki fél közöttünk. Vagy éppen megtért? Vesz, ha azt hiszed. Na majd hívok új vendéget közénk. Talán megifjult kedvis térbe véle. Csak megkínáljuk egy pohár itallal. Így el, pajtás! Holnap nekem, ma néked!
Talán inkább csókot kívánsz. Öleld meg, és lopd ki szájából az ugorust. Ha tégedet csókollak, őt miért ne? Megállj! A dög halált szívod magadba! Te nyomorú faj, gyáva nemzedék, még a szerencse mosolyog feletted, Istent eléd gúnyolva taposol. De hogyha a vész ajtódon kopog, ha Istennek hatalmas ujja érik, gyává hunyászkodsz. Hiába mind! A régi istenekben nincs már hited, kövekké dermedeztek! Elporlanak, s új istent nem találsz! El fogsz pusztulni, korcsult nemzedék! E nagy világ most tisztuló színéről! A dögvész! Elveszek! Nem gyámolít ki sem közületek, ki annyi élvet osztátok velem! Ma néked, holnap nékem, édesem! Majd gyámolítlak én, és a nagyisten, a szent szeretet örök isten. Emelkedjél fel hozzá! Ím e vízzel lelked kitisztul menten a savaktól, s hozzá siet. Ah, Szergiulusz, vajmi sok nemes érzést találtál volna a kebelben, hol csak múlékony kéj után kutattál. És önmagamban is. Ha él az Isten, ha gondja van ránk és hatalma rajtunk, új népet hozzon, s új eszmét világra. Érzem, elkopott mind, erőnk kevés. Az Úr meghallgatott. Tekints körül, az elkorcsult föld újra kezd születni. E medvebőrös barbár harcfiak, kiknek lova múlt századok vetését tiporja és istállót elhagyott templom falak közt lél, új vért hoz az elsilányult, megfogyott erekben. Kik a cirkuszban himnuszt énekelnek, még a bősz tigris keblöket kitépi, új eszmét hoznak a testvériséget és az egyénnek felszabadulását, melyek meg fogják rázni a világot. Legyen hát célod, Istennek dicsőség, magadnak munka. Az egyén szabad érvényre hozni mind, mi benne van. Csak egy parancs mi megköti, a szeretet. Fel hát csatázni! Fel hát lelkesülni az új tanért, alkotni új világot, melynek virága a lovagerény lesz. E látvány kissé borzongatja hátam, de nem emberrel kell küzdenem. Mit én nem bírok, ő teszi helyettem. Hasonló tréfát már gyakorta láttam. A glória halassan elveszett, még megmarad a vérengző kereszt. Thank you.
megálljatok! Mit futtok így előrünk? Vagy nem látjátok ezt a szent jelet? Íme! Látjátok, ez átkos gyümölcse, ha aljas tervel annyi martalóc kezében a szent zászlót lengeti, s gyáván hizelgve a nép szenvedélynek hivatlanul tolakszik fel vezérül. Lovak barátim! Mink vagyunk hivatva e ronda démont féken tartani, s vezetni, hogy vágyának ellenére nagyot, s nemest műveljen szüntelen! Szépen szólsz, Tancred. Ám de majd, ha a nép nem fogja hinni többé, hogy vezér vagy. Hol a szellem van, ott a győzelem. Lesújtom! És ha szellem nála is lesz, leszállsz-e hozzá? Miért leszállani? Hát nem nemesd, ha őtet emelem fel. Csodálatos fajú testvériség. Ne gúnyolj! Ó, ne hidd, hogy a dicső tant fel nem fogom. Tehet, s tegyen, kiben szent szikra van. Ki felküzd hozzánk, szívesen fogadjuk. Egy kardcsapás rendünkbe emeli. De őriznünk kell a rend kincseit a még forrongó zűrnek ellenében. Ez a lovagrend, melyet állítasz fáros gyanán tenger hullámi közt, egykor kialszik, félig összedül. S vészes szirté lesz a merész utasra, mint bármelyik más, mely sosem világlott. Míg rendünk összedül, tán szent tanai a tömegbe hatnak. És akkor nincs veszély. A szent tanok? Ho-ho-ho, épp a szent tan mindig átkotok, ha véletlen reábukkantatok, mert addig csűritek, hegyezitek, hasogatjátok, élesítitek, míg őrülség vagy békó lesz belőle. Vagy nézd e kardot. Hajszállal nagyobb, kisebb lehet, s lényben nem változott. Ezt folytathatnok véges végtelen, s hol az exakt pont, mely határt tegyen? De mit törekszem? Fáraszt a beszéd! Tekints magad csak, kissé szerteszét! Népen fáradt. Menj helyet, kér. Tán a kereszténység fővárosában nem kér hiába. Kérdés, nem vagy életnekségben rosszabb a pogánynál? Mondd, mit hiszesz? A homoúziont, vagy a homoiúziont? Ezt nem értem. Ne vadd be, ez most itt a fő. Nem, kétkedik. Ez is hamis hitű. Átok rá, kinékiek fedét nyújt! Atyám, a szent sír harcosi vagyunk, s a fáradalmas útból megpihenni e város népe még be sem fogad. Ki oly hatalmas vagy, segíts ügyünkön. Fiam, csekély dolgokra most nem érek. Az Isten dicsa nép üdve hív. Eretnekek fölött kellvén ítélnem, kik mérget szórva dudvaként tenyésznek, s tűzzel vassal bár írtjuk szüntelen, újult erővel küldi a pokol ránk. De hogyha a keresztvitézi vagytok, minek kerestek messze szerecsent itt a veszélyes ellen? Fel tehát, fel falvaikra, írtsátok ki őket, pusztítsátok nőt, aggott gyermeket! Az ártatlant, atyám, csak nem kívánod. Ártatlan a kígyó is, mi kicsiny.
Vagy hogyha már kihult méregfoga, s kíméledé? Valóban szörnyű bűn lehet, mi íj haragra gyújthatá egyházát a szeretetnek. Fiam, nem azt szeret ki a testek hízelk, de aki a lelket vezérli vissza, ha kell kardélén, vagy lángon keresztül. E gonosz hitűek a Szent Háromság rejtélyes tanában homoiúziont hirdetik, még az egyház a homoiúziont alapítá meg a hitcikken. Adjátok föl, barátim, azt az íjt! Szebb áldozat lesz életmegvetéstek a szent sírért vivandó hős csatában! Sátán, ne kísérts mink igaz hitünkért! Ott vérezünk, hol Isten rendeli! Szemtelen! Igaz hittel dicsekszel? Nincsé velünk a Rimini zsinat! Smás számtalan! Rossz útra tévedett! De Nészeában smás igaz hívő zsinatban, ugye mellettünk ítéltek? A pártosok! Hol van csak egy-egy házatjátok is, mint Áriusz és a két özsé? Hát birtoké egy Atanáziuszt? Hát vértanúitok? Több, mint ti néktek! Szép vértanúk, kiket káprázatával az ördög csalt el kárhozott halálra. Mondom, ti vagytok a nagy Babilon! Az a kéhölgy, kiről Szent János írt, mely el fog veszni a világ színén. A hétfejű sárkány, az Antikrisztus vagytok ti, kikről Szent János beszél! Gazok! Csalárdok! Ördög cimborái! Rablók! Kígyók! Karázdák! Torkosok! Isten dicsére a mágiára őket! Isten dicsére, jól mondál, gonosz! Isten dicsére hull az áldozat! Az eszme él, s a láng, mely fellobog, világot késő századokra vet! Mit állszolj szótlan? Mondd, mit borzatsz? Tragédiának nézed? Nézd leg ott komédiának, s mulattatni fog. Ó, jaj, ne tréfálj! Hát egy íj miatt is mehetni íj elszántan a halálba. Mi akkor a magasztos, nagyszerű? Az mi másnak tán kacagtató. Egy szál választja csak e két fogalmat. Miért is tűnt csak szemembe minden bűn? Ki az a bűnös, aki tönkretette? A vész, mely összehoz, mártír teremt. A bűnös önmaga a győzelem, mely szerte szór, száz érdeket növel. Visszamennék északi honomba, hol még az őserdők árnyékaiban a férfibecs, a tiszta egyszerűség dacol-e sima kornak mérgivel, ha titkos szó nem súgná szüntelen, hogy ekkort nékem kell újjá teremtni. Hiú törekvés, mert egyén sosem hozhatsz érvényre a kor ellenében. A kor folyam, mely visz vagy elmerít, úszója nem vezére az egyén. Mindaz, ki hat, megérti századát, de nem szülé az új fogalmakat. Nem a kakas szavára kezd virradni, de a kakas kiált, mert hogy virrad. Bajnokok! Vegyétek! Vegyétek a vezeklésnek tanát, kalauzul minden kétségetekben! Ez megtanít a gyilkos, a parázna, a templomrabló, a hamis tanú. Hány évig fog szenvedni a pokolban? Ide vele! És megtanít egy évi büntetést, hogy a gazdag megválthat 20, de hány, míg a szegény 3 szolidival. Vegyétek! Vegyétek! Ide vele! Vegyétek! Nekem is egyet szent atyám! Atyám, adjon egyet! Köszönöm, atyám! Ha, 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 ha!
Jelents meg, te bajnok! Hogy is lehet test, így átszellemülve? Átszellemült test? Hála néked, ég! Lovag, megmentettél. Hogy köszönjem azt meg? Nem gazdag díje a szó ajkadon. Elég sovány díj, s ilyet sem nyerek. S mi hálával tartoznám én neked? Vagy hálás leszek, és ott vagyok, mintha elér a vész. Vagy háládatlan, így is kárhozott. Ó, hölgy, hová vezesselek? Parancsolj! Előttünk áll a zárda. De ajtaja nem zárja tőlem a reményt el, ugye? És el fog zárni-e fal téged is? Elám, de kulcsa nincs tengerbe vetve. Nagy kár. Beszép eléhiát faragnék e bús esetről. Csalfa, menj előlem! Adj nékem egy jelt, tűznöm-e kereszthez. Ó, hölgy! Reményt! Ne bánatot! Az árdafal közt nem tenyész remény. S miért? Hát nem nagy eszme az, midőn tengerfenékre szállok kulcsodért. Ezt nem is kívánom. Már megyek. A mének szörnye fen reám agyart. Jöjj vissza, jöjj, megöl a félelem. Inkább a kulcs majd ablakomba lesz. Mezed mutatja, nem vagy még apáca. Hadd tudjam, hát neved meg legalább. Nevem Izóra. S a tiéd, lovag? Tankréd vagyok. Tankréd, Isten veled! Izóra! Ó, ne hagyj el így sietve! Rövid volt a perc még álomnak is. Hogy folytatom, ha így rejtély maradsz, s nem bírom sorsod drága fonalával kihímzeni? S te? Nem kívánod tudni sorsomat? Szerettél, megcsalódtál, szerettél újra, s akkor már te csaltál. Ismét szerettél, hősödet meguntad, s üres szíved most új lakóra vár. Oly szerénynek mégse hittelek, hogy szívemet üresnek hidd jelenleg. Uram, siess! Isten veled. Gyáva te! Hát mindent én tegyek! Ablakba lesz majd, nem tengerben a kulcs! Miért, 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 miért? E rossz fal gátol én! Ki annyi sarcot vívtam a pogánytól, nem bírom én áthágni ezt a sáncot! Nem ám, mert védi a kor szelleme. Erősebb, mint te. Kifáradtam. Pihenni akarok. Pihenj tehát. De én alig hiszem, hogy szellemed egy nyugtalan erő pihenni hagyjon. Az megint! Ki ottan fűtőzik? Eretnek vagy boszorkány? Nem tudom. Nincs már divatban, hogy még érdekeljen. Így fajulnak el a jó idők. Így hűvös estve a tűz jól esik. Állítsd fel Kepler horoszkópomat. Rossz álmom volt az éjjel, rettegek, mi konjunktúrákban van csillagunk. Meg lesz, uram, amint parancsolod. Ha majd a klimakterikus napok elmúltak, a nagy műt is újra kezdjük.
mely a minap sikertelen maradt. Értem, felséges úr. Egy szóra még. Rossz hír kering az udvarban felőled, hogy új tanoknak híve üszegődtél. Rostálod a Szentegyház tételit. Sőt, most midőn anyád, mint rút boszorkány, legsúlyos vád alatt börtönben ül, méltó gyanúba jössz te is, midőn olyan nyakasan s ernyetetlenül igyekszel őt kiszabadítani. Felséges úr, hiszen fia vagyok. A Szentegyház fiam igaz anyád. Hagyd a világot, jól van az, miként van. Ne kívánt kontárul javítani. Nem halmozál a kék egyekkel el? Fölemelélek trónomhoz, csak így jut áll Müller Borbál a szép kezéhez. Azért ismétlem, légy fiam vigyázó. Ó, menj lovag, az Istenért kegyelmez. Férjem szegény, az Istenért urak, kíméljétek meg őt az így gyanútól. Ó, mester, épp jó, hogy találkozunk. Jószágaimra kívánnék utazni, időjóslást szeretnék. Én pedig fiamnak vágynám csillagát kitudni, éjfél után, múlt éjjel jött világra. Reggel mindkettő készen vár. A társaság oszol. Menjünk mi is. Jó ét, asszonyom! Egy óra múlva. Jobbra a lakásban. Jó ét, urak! Jöjj, kedves Jánosom! János, nekem szükségem volna pénzre. Egy fillérem sincs. Mind elhordtad immár. Örök szükséget tűrjek-e tehát? Az udvarhölgyek pávaként ragyognak. Szégyellek köztük megjelenni. Nem fáradok-e éjet és napot? Elárulom tudásomat miattad, és hirdetem, mit jól tudok, hamis. Hová teszem, mit bűndíjul kapok? Hisz nékem nem kell semmi a világon, csak az éj és tündöklő csillaga, csak a szférák titkos harmóniája. Tiéd a többi. Tiéd lesz most is, mit reggel kapok. Szememre hányod, hogy mit áldozasz? S nem áldozék-e én is eleget? Miattad? Én, Nemesháznak leánya, midőn kétséges rangothoz csatoltam jövőmet, és nem általam jut áll-e jobb társaságba. Kétséges range hát, szellem, tudás! Hol van nemesség más ezen kívül? Amit ti úgy neveztek, parlatak, hanyatló báb, mit lelke elhagyott, de az enyém, öröki fiú, erős. Ó, nő, ha te megbírnál érteni, mi végtelen szerettelek. Elválnék tőled, szívemet kitépném. Ha fájna Isten, nyugodtabb lehetnék. S te nélkülem boldogabb lehetnél. De ott van újra egyházunk szava. Együtt kell tűrnünk, míg a sír felold. Na, Jánosom, oly gyászosan neved, nem akarálak búba ejteni. Nincs már közöttünk, ugyebár harag. Jó ét. Reggelre ne feledd a pénzt! Bűne akkoré, mely szülte őt. Hé, Famulus! Parancsolsz, mesterem? Időjóslatra és nativitásra vagyon szükségem. Készíts íziben, de ne olyant, mely szinte képtelen. Olyat nem is bírnék tám feltalálni, mint megbotránkoznának a szülők. Nem messiási minden újszülött, fénylő csillag, mely feltűnt a családnak, s csak későbben fejlik szokott pimasszá. Oszbort!
Úgy reszketek. Fagyos világ ez. Kell, hogy feltüzeljem. E törpekorban így kell lelkesülni. Tárd ki végtelen nagy ég, rejtélyes és szent könyvedet előttem. Törvényidet, ha már-már ellesém, felejtem a kort és mindent körülem. Te örökös vagy, míg az mind mulandó. Te felmagasztalsz, míg amaz lesújt. A jövő dalát. Megleltem a szót, azt a nagy talizmánt, mely a vénföldet ifjúvá teszi. Egyenlőség! Testvériség! Szabadság! Azt mondom én is! Két szó menti meg a mindenünnen megtámadt nagy eszmét. A jók számára mondjuk egyikét. Veszélyben a hon, és ők ébredeznek. A másikát a bűnre mennydörögjük. Ez szó! Reszkessetek! S megsemmisülnek! Csak fegyvert és vezért! Helyes! Helyes! Ti csak fegyvert kívántok, míg annyi tárgyban szenvedtek hiányt. Ruhátok foszlik, lábatok mezetlen, hanem szuronnyal, mint kiszerzitek, mert győzni fogtok! A nép győzhetetlen! Most hull vére egy tábornokunknak, ki katonáink élén meghagyá magát veretni! Tégy engemet helyébe, polgár! S letörlöm a gyalázatot! Dicséretes barátom önbizalmad! De biztosítást, hogy szabadnak állsz! Előbb a harcok színhelyén szerez. Viszontlátásig győzelem után! Osztatnám én is sorsotok.
De nékem harc jutott csak, nem dicsőség, nem ellenség, mely által esni is dísz. De mely rejtegből orvul leskedik, fondorlatával rám, s a szent hazára! Halál! Halál az arisztokratára! Gyerünk, gyerünk a börtön üregekbe! Tegyünk törvényt a néptörvényeknek! Nem ott van a vész! A retesz erős! Az árulás emelt fővel kacag, s tört élesít a konvent padjain! Fel a konventre hát! Nincs még elég ilyet válogatva! A konventre kétsőn! Gyakorlatul előbb a börtönödbe! Milyen nemes pár. E büszke arc, finom fehér ruha, világosan mutatja bűnöket. Nem értem, mi rokon szem vonz felétek. De önveszélyemmel megmentelek. Nem, Danton. Hogyha bűnösek vagyunk, elárulod a hont, ha el nem ítélsz. Ha nem vagyunk, nem kell hiú kegyelmet. Lép sergeinkbe, s pályád nyitva áll. Nincs engedélyem, polgár, a királytól, hogy idegen seregbe léphetek. Miért rohansz így vakmerőn halálba? Azt véledé, hogy a nemes előjog csak titeket illet, népemberek. Dacolsz velem? Megmentlek ellenedre? S eljjel lemért egy higgadtabb jövő, melyben kihamvadt a pártszenvedély. Hálát fogadni nékem. Nemzetőrök! Lakomra véle! Ti feleltek érte? Az én világom, ez szörnyű emelvény. Midőn ráléptél, véled egy darab mennyország szállt le, s szentélyébe zár. Az áldozatra szentelt állatot sem gúnyolták útjában a papok. Az áldozat, hidd el, magam vagyok. S ha irigyelve nézik is hatalmam, e vér közt úgy gyötör az egyedül lét, a sejtelem, mi jó lehet szeretni. Ó, nő! Csak egy napig tanítanál ez égi tudományra. Második nap nyugodtan hajtnám bárd alá fejem. S e rémvilágban még szeretni vágyol? Nem rettentél a lelkiösmeret? A lelkiösmeret a közvilág előjoga. Kit a végzés vezet, az rá nem ér körül tekinteni. Hol hallád a viharról, hogy megáll, ha gyönge rózsahajlong útjain? S aztán, ki lenne vakmerő eléggé ítélni a közélet emberéről? Nem nő vagy én, s én nem de férfiú. Nem érthetjük meg így egymást soha. Ne így kemény szót egy gyöngéd ajakról. A vérpadon gyöngédebb szó nem illik. S ha látna most ellenség, jó barát, kacagna, és nem félne senki többé. S mégis könyörgök egy reménysugárt. Tedd az árulók nevét!
Szerencsvélem egy éjjed, nagy férfiú. Valóban, polgár, úgy látszik, te is kékvér arisztokratául szegődtél. Te férfi vagy, én ifjús nő vagyok. Bámulatom hozzád vezet, nagy ember. Asszony, hogy nincsen annyi éjszakám, ahány áruló van még a hazában. Csak nevezd meg őket! Hogyan nevezni? Ő főcinkosuk! Vádolni mersz, Szent Zsűzt. Nem ismered, minő erős vagyok? Voltál előbb a népben. Ám de a nép bölcs, megismert, s a konvent végzését megszentesíti. Nem ismerek bírót magam felett mást, mint a nép. S a nép, tudom, barátom. Barátod az! Ki a hon ellene? A felséges nép majd ítél fölötted! Előtte vádollak, honáruló! Csempészetért az állami javakban? Rokonszemvért az arisztokratákkal? Vágyódásért a zsarnok uralomra? Szent Zsűzt, vigyázz! Lelend örök szavam! Fogjátok el! Szabadságunk nevében! Robespierre, megelőztél csupán! Ez az egész! Ne kérkedjél vele! Beszélni! Én ezennel felszólítalak, hogy három hó alatt! Kövess ez úton! Ezúttal a nyakazás elmaradt. Hol vagyok? Hol vannak álmaim? Elszálltak a mámorra, mesterem. Mi nagyszerű kép támadt fel a szememnek. Vak, aki Isten szikráját nem érti, ha vérrel és sárral is volt befenve. Mi óriás volt bűne és erénye, és mind a kettő mi bámulatos, mert az erő nyomára bélyegít. Miért ébredtem? Egy körültekintve jobban megértsem ekkor törpeségét. Az Istenért nyugodtan, kedvesem! Ha észrevesznek, még botrány leszem! Úgy! A botrány nálad fő dolog, de megrovást nem szenvedő lovag! Ó, jaj, ti addig gúnyoljátok a nőt, míg Szűzi erénye ősi hagyományát előítéletként ledobja, s akkor... Tehát csak álom volt, és vége van. De nem mindennek. Az eszmék erősbek a rossz anyagnál. Ezt ledöntheti erőszak. Az örökre élni fog. A nap halad, mester, vár a tanóra. Az ifjúság már nyugtalan gyülekszik, bölcsességedből elleshetni egy szót. Ne gúnyolj! Ó, ne gúnyolj a tudással! Nem oktatszé oly sok jeles fiút! Áj, nem oktatom! Csak idomítom őket! Kegyes voltál magadhoz hívni, mester. Ígérvén, hogy tudvágyamat betöltöd. Igaz, igaz. Ím itt vagyok. Lelkem vágytól remeg. Belátni a természet műhelyébe. Felfogni mindent, és
uralkodván anyag szellemvilágban egyaránt. Kevesbe tóhajts, stán elérheted. Bármely titkát fejtsd hát meg a tudásnak, nagy férfiú. Én csak nyerek vele. Jól van tehát. Látom, te érdemes vagy. Lásd a valót, mint én látom magam. Most adj kezet, hogy el nem árulod, amit megértesz. Lényegében semmit nem fogok föl. No látod, én sem. S hidd el, senki más. A bölcselet csupán költészete azoknak, mikről még nincsen fogalmunk. S egyéb tanok közt ez a legjámborabb még, mert csak magában mulat csendesen. De számtalan egyéb oly társa van, mely fontos arccal áll látott szüntelen utunkba, szentséges kegyeletül védve a már megalakult hatalmat. S így leszé örökre. Egykor nevetni fognak az egészen. Az államférfit, kit nagynak neveztünk, az ortodoxot, akit bámulánk, komédiásnak nézi az utókor. Fogd hát e sárgult pergamenteket, e fóliánsokat, miken penészül, dob tűzre mind! Miért tanulnád mindig, hogy mi a dal? Mi nő az erdő, míg az élet elfoly örömtelen poros szobafalak közt? Együtt mondunk búcsút az iskolának. Téged vezessen rózsás ifjúságod örömhozó napsugár és dalokhoz. Engem vezess te, kétes szellemőr, az új világba, mely fejlődni fog. Most teljesen előttem. Mi szép, mi buzdító versenydala. Szép a magasból, mint a templomének. Bármi reket hang, jajszó és sohaj, dallamba olvad össze, míg fölér, így hallja azt az Isten is. Azért hiszi, hogy jól csinálta e világot. Ledültek a mohos korlátfalak, eltűntek a rémes kísértetek, miket a múlt megszentelt glóriával hagy a jövőre kínzó átokul. Szabad versenytér nyílt meg a kebelnek, rabszolgákkal gúlát ma nem emelnek. Egyiptomban sem hallott volna fel ilyen magasra a rabok nyögése, s mi istenik enélkül művei. Hogy megtudjuk, mit érez, le kell szállnunk a nép nagy rétegéhez. Nem félek a költészetet, nagy eszmét hullámi közt, hogy újra ne találjam. Haszontalan is lenne féltened. Míg létezik anyag, mindaddig áll az én hatalmam is. Tagadásul, mely véle harcban áll. S fennálló rend a vágynak gátat ír. Szintén fog élni a szellemvilágban, tagadásul költészet és nagy eszme. Kezdődik az előadás!
mulatságos komédia nagyon. Mint szedi rá a kígyó az első nőt, ki már kíváncsi volt. S mint vitte ezt csávába, akkor is már a férfi. Hú, Ádám, itt a minket emlegetnek. El ez ízetlen tréfától. Tovább. Ízetlen tréfa? Nézd csak, mint mulatnak, kik még imént szúnyadtak a padokban. Láthattok fürge majmot? Mi méltósággal játsza emberét? Láthattok medvét táncmester gyanánt? Csak erre, kedves jó urak! Vajon tetszőbb egy Shakespeare neked, mint néki ketorsz képű össze-vissza? A torz az éppen, mit nem tűrhetek. Rajtad tapott még a görög világból. Mit foglaljátok ezt a jó helyet? De jó madár, csak az mulattat ingyen, életunt, s felkötteti magát. Kis ibolyák, első követelje a jó tavasznak. Vásároljanak! Kisibolyák! Kisibolyák! Vegyenek, uraim! Kisibolyák! Kisibolyák! Hogy e kasz mindig versenyez velünk, s ki nem bírjuk szorítni a divatból! Pedig szép nyakra, drága gyöngyvaló csak! Mi sok szép kelme, mennyi drága ékszer. Vásár fiát, ha volna, aki venne. A mai férfi ilyesmit csupán gyalázatos mellékcélokra tenne. Még úgyse. Nincs többi ízlése már, elrontás sok ledér. Mulatni. Uraim, mivel szolgáljak? Semmivel. Elhát padomról senki háziat! Azt vélitek tán, a pénzt csak lopom! Így mersz beszélni? Hagyd el a pimaszt! Gyerünk hát, mit is nézzük tovább, hogyan silányul állattá az ember. Nem dicső ez!
mondd, tetszik-e, amit húzasz magadnak? Hely sajátom, itt van engedélyem. Könyörülj rajta, másként meghalok, már két hete, hogy nem dolgozhatom. Igaz, koldus sem vagy hát e szerint. Kontár sehonnai rendőrt hívok. Krisztusnak öpsebére alamizsnád a szenvedőnek, édes uraim! Krisztusnak öpsebére alamizsnád a szenvedőnek, édes uraim! Krisztusnak öpsebére! Csak erre, erre, drága szép kisasszony, olcsóbban senki sem szolgálhat önnek. Ne higgyen néki, rossz mértéke van, s áruljon régi, erre, szép kisasszony. Kisibolyák, első követei a jó tavasznak, vegyenek uraim. Csak alamizsnát a szentvedőnek. Ó, Lucifer, lásd, így hitvány helyen tartasz le, míg az üdv megtestesülten, majd észrevétlen leng tőlem tova. A templomból jő. Ó, mi szép. Mi szép. Láttad, mi volt ott. S látni is. Talán. E gúny hideg. Ne érintsd őt vele. Az ájtatóság ül még ajkain. Látom, megtérsz. Sőt, piétista lész. A leánykebelben még kívánom az előítéletet. Minő méltóság. Milyen szűzerény. Megközelítni szinte nem merem. Bátran csak, nem vagy a nőknél újonc. S ha jól megnézzük, ő is eladó lesz. Hallgass! Hisztán drágább a többinél. Ez éretlen fiú bírná-e hát, mit férfi szívem hasztalan óhajt? Arthur szülei vagyonosak, igaz? De nem tudom, mi szemmel nézik-e viszont veled. Azért egészen vágytársát sem ellőzd, ki ma is egy csokorral meglepett. Engedjék, hölgyeim, hogy elkísérjem, nehogy baírja el tolakodásba. Mi szemtelenség? Eltolakodó? Te azt hiszi, hogy olyan elánykinek akárki mondhat szépeket? Hát, mondhat-e mást. Sokszor álmodám így a hölgy tökének. Álmodhatik, amit tetszik magának, de akinek a lányka bái nyílnak, az így gézengúz ember nem lehet. Ah, drága látos hölgy, világ csodája, mutassa csak pici fehér kezét. Szép mátka várja. Ah, közel nagyon szép gyermekek. Egészség és vagyon. Húgom, társam sorsáról is beszélj. Nem látom tisztán. Éjség vagy kötél? Ne utasítson így el ön magától. Anyám, ne engedd hát! Rendőrt kiálltok, ha nem tágul! Thank you.
Ó, szent költészet! Eltűnél-e hát e prózai világból már egészen? Dehogy tűnt. Csak vinnyás ne légy. És ábrándozni van még tárgy elég. Emelkedettség nincsen már sehol. Az is akad. Az iskolás padok közt, hol még az élet nem gazdálkodott. Vígan, fiúk! Mögöttünk a penész. Ma élvezünk valami terekast. Ki a szabadba? A várost utálom! Korlátolt rendjét a kalmár világnak! Valakide próbáljunk összetűzni! Ragadjuk el a zsoldosok ölébű lánykáikat! Dicső, dicső bosszantani a filisztert! Kedves látvány ez a napos világban. Szebb kor csíráját sejti benne szűn. Meglátod a csíra, mivé fesel, lerázva majd a tantermek porát. Hiába, a versenyt nem állhatom. Mindenki az olcsóbb utána zseng. Árum jóságát kell megvesztegetnem. A munkabérét kell csökkenteni. Azt nem lehet. Most is lázonganak, hogy meg nem bírnak élni a kutyák. Erősebben kell hát befogni őket. Dolgozzanak fél éjjel gyárainkban. Elég pihenni a másik fele, kinek álmodni úgysem célszerű. Miért is hagytad látnom őket? Hová is lett az a leány? Segíts, hogy meghallgasson! Felej, mint kérdlek, s karjaidba dől. Most látja már, mi ark! Mi kellemetlen állarc alatt a nép közé vegyülni, minduntalan új bántalomra botlunk. Egy szóra kérem! Ön elrejtezett. Én megbüntettem a jövendőléssel, mert én előttem nem léteztitok. Ja, sátánnal régen cimborálok. Na, még az kéne csak te, Vinci Pirtyó. Egy szép leányka epedez önért. És hogy nyelhetem meg? És már-már öné. Elutasított. Meglátja. Itt lesz ismét nem sokára. Férrép az útból! Tisztelet nekem! Megőszült tudományban a fejem, míg a természet titkos kincseit felástam ernyedetlen szorgalommal. Az emberek javára fáradék, ím itt van a dicső eredmény! Minő csodás bolond ez Lucifer! Ez az edényke életelixír, melytől megifjul a beteg vén! A tudomány... Menj nyegle, hogy megéljen. Éppen mint akkor, hogy tudóskodál. Csak hogy több zaj kell most, mint kell lehajdani. Ezt szedték hajtan a nagy fáraó. Ez Tancréd bájítala. Ilyen mértékben azt sosem tevém. E szépítőt használt a helyére. Ez Kepler asztrológiája. Hallod, mit árul? Vegyetek! Ím nem bánja meg, ki vesz! Így alkalom még nem volt, és nem is lesz! No lát, e nép, mely közt már senki nem hisz, ami csodás, hogyan kapkodja mégis. Thank you.
az úr! Haszontalan beszéd, hisz ismerünk már. Ne üdvözüljek, hogyha nem igaz. Ha jól felvesszük, százszor célszerűbb minden lehervadni fejkötő alatt. Csak nézze ön, ott áll! Hogyan keres? Keze finom, tartása úrias. Nekem még társa sincsen ellenemre. Lám, itt van a szép, mint teped önért. Repülök hozzá. Ó, Miki, Miki. A közbenjárót sem kell elfeledni. Sárfiát nekem. Ez szépítőszer mind kínálta. Ne szégyeníts meg, gyémántos gyöngyöt fűzök szép nyakadra. Amut odább láttam sok ékszerárust, de nem való az ízlegény leány. Mi szép, mi kedves, mint irigylik ezt majd. De ezt a szívet, ezt többé ne lássam. Akasztanak? De jó, hogy itt vagyunk. Oly izgató a látvány, s szép alkalom ragyogni ékeimben. Mi bűne a hitványnak? Nem tudom. Lovell gyárában dolgozott soká, de az ón méreg, s az szívá örökké. Aztán több hétre kórházba került, kedves nejénél a szükség beszólt, Lovell fia ifjú volt, jó szívű, a férj kigyógyult, s a nőt nem lelé, helye betölt, munkát hiába kért. Az átkozottnak kés akadt kezébe. Megálljunk csak, barátom, egy kicsit. Hadd tűzöm ezt szent képhez, csokrom. Ne hadd, vagy vigunk van különben. Megszoktam-e képről még, mint gyerek megemlékezni, hogyha elmegyek előtte? Ártatlan gyermek. Én nem gátolom. Segítség! Nyugodtan, kedves, a nép megfigyel! Ezerszer túlsabb ékszerjű nyakadra! Ne tőlem el! Segítség, irgalom! Szemfényvesztők és egy rútvén boszorkány! Így meggyaláztak egy becsületes nőt! Hamis pénzt adtak! Itt kell lenniük! Ádám, el innen! Itt nem jó mulatni! Ismét csalódtam. Azt hívém, elég ledönteni a múltnak rémeit, szabad versenyt szerezni az erőknek. Kutyáknak harc ez egy konc felett. Én társaságot kívánok helyette, mely véd, nem büntet, buzdít, nem riaszt. Közös erővel összeműködik, minőt a tudomány eszmél magának, és melynek rendjén értelem viraszt. Jó ember! S mert korlátolt szemed zilált csoportot lát csak odalent, már azt hiszed, nincs együttműködés, nincs rendszer az életnek műhelyében. Hát lásd a munkát, melyet létrehoznak,
csak hogy nekünk ám, s nem kicsiny magoknak. Én a komédiát lejátsztam, mulattattam, de nem mulattam. Itt a mindenik barát, vendégeim, jó éjszakát! Kisibolyáim mind elkeltek, majd újak síromon teremnek. A mámor elszállt, a festék lement. Itt oly hideg van, jobb be odalent. Jövőjét vágyta látni minden, szemét behunja most ilyetten. Egymást szedtük rá azzal, hogy tudunk most a valónal minden ámulunk. Kincsem nem nyújt a boldogságot, s most ingyen nyugalmat találok. Maradj bilincse hitvány por felett, más törvény sejteke küzöbb megett. Mit állsz tátongó mélység lábaimnál? Ne hidd, hogy éjed engem elriaszt. A porhulcsok belé. E föld szülötte. Én glóriával által lépem azt. Szerelem, költészet s ifjúság nem tője tár utat örök honomba. E földre csak mosolyomhoz gyönyört, ha napsugár gyanánt száll egy-egy arcra. Ádám, isméred-e? Ó, Éva! Éva!
Éva! Mi ország ez? Mi nép, melyhez jövénk? A régi eszmék többé nincsenek. Nem kisszerű volt-e a hon fogalma? Előítélet szülte egykor azt. Szükkeblűség, versengés védte meg. Most már egész föld az éles haza. Közszél felé társ már most minden ember. S a csendesen folyó szép rend fölött tisztelve áll őrként a tudomány. Beteljesült hát lelkem ideája. Ez mindenik. Ezt így kívántam én is. Egyet bánok csak. A haza fogalmát. Megállott volna aztán, úgy hiszem, ez új rend közt is. Az emberkebel korlátot kíván. Fél a végtelentől. Belterjében veszt, hogyha szétterül. Ragaszkodik a múlthoz és jövőhöz. Félek, nem lelkesül a nagyvilágért. Eszményedet, mint látom, elveted. Előbb még, mint sem teljesülhetett. Korán csehét! Kíváncsivá levék, mi eszme az, mely a széles világot egyé olvasztja? Gyerünk tehát! Nézzük meg a múzeumot. Páratlan az egész világon. Az ősvilág kihalt állatjai valódi példányokban állnak itt, mint jól kitömve. Vigyázz, Ádám, elárulod magad. Maradt felőlük sok csodás mese. Például erről azt legélik, hogy barátul tartá az ember ingyen munkanélkül. Mi állat él tehát még a világon? Él, ami hasznos, és mit ekkorig a tudomány pótolni nem tudott, a disznó és a birka. De korán se olyan hiányosan már, mint minőnek a kontár természet megadottán. Az emberek már készen szedhetik, mint most a légből szűr a tudomány nagy fáradtsággal. Ezt az ércet itt vasnak nevezték, míg el nem fogyott. Mást mutas, ezt is mind ösmerem. Valóban nagy tudós vagy idegen. Ez a darabka az arany, nagyon nevezetes.
Lássuk tehát az ős növényzetet. Ím itt van az utolsó rózsa, mely más 100 000 testvérrel foglalá el a legbújjább tért a lengőkalásztól. Sajátságos jelenség az valóban, mint kaptak egykori játékokon. Virágot terme még a szellem is, a költészet és a hit ábránt képeit. Eltékozolta a legjobb erőt, hogy életcélja parlagon maradt. Itt tűrizünk még ritkaság gyanánt két éművet, az első... Itt fennmaradt még néhány levél a nagy napokból, mint végrendelet, és nem bírja mégis lángra gyújtani a korcsutódot, tetreingerelvén, mely mesterkélt világtokat ledönti. Helyes megjegyzés, átláttuk mi ezt. A méreg, melyet rejt, nagyon veszélyes, azért nem is szabad olvasni másnak, csak aki 60 évet meghaladt, s a tudománynak szentelé magát. De hát a dajka tündér daljai, ezek nem oltnak ki a gyönge szívbe sejtelmeket. Igen, bizony, s azért dajkáink a magasbb egyenletekről, a mértanról beszélnek gyermekeinknek. Ó, gyilkosok! Menjünk tovább. Százszerű tárgy, milyen cifra mind, mi gyermekes. Emberkezek pazarlott művei. Üdítőbé a víz azon pohárból, kételmes bélyeszéken az ülés. Most gépeink teszik mindezt helyettünk. Legcélszerűbb, legegyszerűbb alakban. És a tökéről az kezeskedik, hogy a munkás ima csavart csinál, végső napjáig amellett marad. Azért nincs élet, nincs egyéniség, mely mesterén túljárna semmi műben. Hol lejjen tért erő és gondolat ezen szabályos, rendes világban? Nincs behozva a testvériség. Hol szenved ember anyagi hiányt? Valóban íj esz még. Megérdemelnék a megfenyítést. Mondd, mi hát az eszme, mely mint közös cél lelkesítni tud? A megélhetés! Midőn az ember földén megjelent, jól béruházott éléskabra volt az, csak a kezét kellett kinyújtani, hogy készen szedje mindazt, ami kell. Költött tehát meggondolatlanul, mint a sajtféreg, s édes mámorában ráért regényes hipotézisekben keresni ingert és költészetet, de már nekünk, a legvégső falatnál, fukarkodnunk kell. Átallátva rég, hogy elfogy a sajt, és éhen veszünk. Növényeket nem szül többé a föld. Jó, hogy beszédünk erre, Vitt, mert én is épp e tárgyban dolgozom. Nagyon vérül az ember, hogyha már lombikhoz tér, midőn organizál.
Nézd! Nézd, hogyan forr! Nézd, miként ragyog! Itt-ott tűnékeny alakok mozognak ezen meleg és jól elzárt üvegben! De én szabom korlátait az üveggel, és kivonszolom a rejtélyes homályból! Nem látok eddig még életjelet. El nem maradhat. Én ki úgy kilestem az organizmus minden titkait, ki százszor boncolám az életet. Hullát fogál fel csak mindannyiszor. Mit gúnyolódtok? Nem látjátok én? Egy szikra kell csak, és életre jö. De azt a szikrát, azt honnan veszed? Csak egy lépés az, ami hátra van. De ezt az egy lépést ki nem tevé, az nem tett semmit. Nem tud semmit is. A többi mind kün volt az udvaron. A legszentebbe épp ez egy vezetne. Jó lesz-e, aki egykor megteszi. Nem lesz. Soha. Ez a lombik nekem nagyon szűk és nagyon tág. Hisz te ismersz Ádám, ugye? Mit jelent ez? A munka megszűnt. Most kap fenyítést, aki vétkezett. Most osztatnak be a nők és gyermekek. Gyerünk oda, dolgom lesz nékem is. Szám. Itt vagyok. Te ismét mértéktelen fűtötted a kazánt. Valóban úgy látszik, hogy szenvedélyed veszélybe hozni az egész falasztert. Nem ismerette a tűznek varázsát. Mit látok? Ezt a férfit ismerem. Ez volt Luther. Jó beszéd, ezért ma nem ebédelsz. De holnap újra szítom a tüzet. 209. Itt. Tégedet harmadszor intelek már, hogy ok nélkül keressz verekedést. Ok nélkül? Mert hogy nem panaszkodom? Ne feleselj! Ó, Cassius, ha ismernél, kivélet Filippinél csatáztam. Hát odáig bírja a rossz rend, a teória tévedni, hogy egy így nemes kebel csak gátjaul van, s fel sem ismeri. Századik szám. Hallom. Már megint úgy elmerültél álomképeidben, hogy a rád bízott marha kárba ment. Hogy ébren légy, borsón fogsz térdepelni. Még a borsón is szépet álmodom. Ó, mi szerep jutott Plátó neked a társaságban, mely után ebettél. A 72. szám. Rendetlenül hagyjád el műhelyed. Mert mindig széklábat csináltam, s azt is a leghitványabb alakra. Soká könyörögtem, hagyják módosítanom, nem engedik. Kívántam változásul a szék támláját, mindent hasztalan. Michelangelo, mély pokol lehet szűd istenének, hogy nem bír teremtni. De rendbontásért a szobába mégy, nem élvezett-e szép meleg napot.
Ma két gyerek tölté be az időt, melyben szükséges volt az anyagot. Most a közös növelde várja őket. Elő! Elő! Mi ragyogó jelenség? Megvan háter idegvilágnak is költészete. Mit kap szenőm? Ki Szemiramis csókját ízlelét. Egy gyermeket orvosnak kell tanítni, ebből pásztor lesz. Eltehet velük! Hozzá ne nyúj! Egy gyermek az enyém! Vegyétek el! Mit késtek még vele? Ó, gyermekem! Ó, emberek! Ha van előttetek szent, hagyjátok ez anyának gyermekét! Merész játékot űzesz, idegen! Ha a család előítéletét életni hagyjuk, rögtön összedől minden vívmánya a szent tudománynak! Mit nékem a fagyasztó tudomány? Hozzá ne nyúljatok! Ó, gyermekem! Két nő pártalan, jelentkezzék ki párjául igényli! Rajongó férfi és idegbeteg nő korcs nemzedéket szül! De én nem állok el, ha ő akarja! Tiéd vagyok, nagy lelkű férfiú! Szeretlek, hölgy, szívem egész hevével! Szeretlek én is. Érzem. Mindörökké. Ez őrület! Világos századunkban honnan ez? Az édenkertnek egy késő sugára. Mit hallgatjuk tovább? Kórházba őket! Itt gyors segíkel, Ádám! Utazunk! E tér oly puszta, olyan idegen. Érzem, mi hitvány a föld, hogy magas lelkem lezárja, s vágyom el köréből. De visszasírom. Fáj, hogy elszakadtam. Ó, Lucifer, nézd csak földünkre vissza. A jól ismert táj száz kedves helyével jellem nélküli síksággá lapult. Mi érdekes volt, minden elmosódott. Hová? Hová lett? Szürke foltgyanánt áll a gömbön, mely keringve elvegyül millió társ közt, s az volt egész világunk. Ó, Lucifer! Aztán meg ő! El kellett tőlünk annak is maradni. Emelkedett szempontunkból hiába, először a bájvészel, azután a nagyság és erő még nem maradt számunkra más, mint a rideg matézis. Csillagok megettünk elmaradnak, és nem látok célt, nem érzek akadályt. Szerelem és küzdés nélkül mit ér a lét? Hideg borzongat, Lucifer! Ha eddig tartott csak nagy hősiséged, úgy térjünk vissza porban játszani. Ki mondja ezt? Előre hát, előre! Csak addig fáj, míg végképp elszakad, mely a földhöz csatol, minden kötél. Mi ez? Lélegzetem szorul. Erőm elhágy. Eszméletem zavart. Több volna én mesénél, Anteus, ki addig él csak, míg a föld porával érintkezett? Igen, több az mesénél.
Te ismersz már a földnek szellemét. Csak én lélegzem benned, tudhatod. Itt a sorompó, eddig tart hatalmam. Térj vissza, élsz! Hát át, megsemmisülsz! Dacolok véled, hasztalan ijesztesz! Testem tiéd tán, lelkem az enyém. A gondolacs igazság végtelen. Előbb megvolt az, mint anyagvilágod. Jó ember, próbáld, s szörnyed kukol. Előbb való-e rózsánál az illat, alak a testnél, s napnál a sugár. Ó, hogyha látnád árva lelkedet a végtelen űrben keringeni. Minden érzés, mely benned feszül, csak kisugárzása e csoport anyagnak, mit földnek hívsz. S mely, ha más leendne, nem létezhetne többé véled együtt. A szépet, rútat, üdvöt és pokolt csak szellememtől vontad el magadnak. Nem tántorítsz el. Lelkem felfelé tör. Ádám, Ádám, nem tűri Isten, hogy megközelítsd őt, s elront kicsinyül. Úgyis, nem ront-e majd el a halál? Végem van. E bábistenség most már elkeringhet az űrben új bolygóként, melyen újra számomra fogtán élet fejledezni. Nem oly könnyű országomból kitörni. Térj, fiam, magadhoz. Élek. Megint. Érzem, mert szenvedek. Oly iszonyatos az. Megsemmisülni. Ó, Lucifer, vezess földemre vissza. Csatázzam újra, és boldog leszek. S e sok próbára mégis azt hiszed, hogy új küzdésed nem lesz hasztalan, s célt érsz? Valóban, e megtörhetetlen gyermekkedély csak emberé lehet. Mit sem tesz? A cél megszűnte a dicső csatának. A cél halál. Az élet küzdelem. S az ember célja. E küzdés maga. Valóban szép vigasz, de holnap gúnyolod, miért ma vívsz. Igaz, igaz, de mindegy. Bármi hitvány volt eszmém, akkor mégis lelkesített. Előre vitte az embernemet. S feletted-e már a tudós szavát. Világod megfagy, a küzdés leáll. Ha a tudományunk nem dacol vele, de fog dacolni. Érezem, tudom. S aztán? Van-e küzdés, nagyság, erő a mesterkélt világban, melyet az észrendezett teóriáiból? Csak mentse meg a földet. Elmúlik az is, mint minden, ami hivatását betölti, és akkor újra felmerül az eszme, mely éltetlen reája. Vezess csak vissza! Égek látni már! Vissza hát!
Mit járjuk-e végtelen hóvilágot, hol a halál néz ránk üres szemekkel, s a hold vörösképpel néz ködmegől halál lámpájaként a sírgödörbe. Oda vezess, hol pálmafák virulnak, a napnak, illatoknak szép honába. Ottan vagyunk. E vérgolyó napod. Lábunk alatt a föld egyenlítője. A tudomány nem győzött végzetén. Ez szörnyű világ. Csupán meghalni jó. Első, utolsó ember a világon. Szeretném tudni, hogy bukott vajon. Nemes küzdésben, nagyszerűené, nyomorúné, törpülve ízről ízre, nagyság nélkül és könnyre érdemetlen. Hiú, ha vagy nagy szellemedre, ne kívánj állni végre, mint tanú, saját halotti ágyadnál. Aztán ki tudja, melyik volt való. A végső küzdés kisszerű jaja, nagy gunykacaj, éltünk küzdelmi. Miért nem vesztem hát el a magasban inkább, mint így hallgatni önmagam síriratát? Nyugodjál meg, hisz még él fajod. Alak! Egy torszkép volnai nagyságomnak bitor örököse! Miért hagytad látnom, Lucifer? A vigasz rosszabb, mint volt bánatom. Léteznek hát mégiscsak istenek. Megállj egy szóra! Kegyelem, uram! Az első fókát néked áldozom, mit elfogok. Csak hallgass meg, s ne ronts el! Hát ahhoz a fókához mi jogod van, hogy éltével váltott meg a tiédet? Hogy bírok véle, és látom, körülem miként teszi a férget fürge hal, halad a fókát meg én. És a nagy szellem veled táplálkozik. Tudom, tudom, de a kicsi időt, melyben mozogni hát kegyelmesen vásárolom meg véres áldozattal. Mi gyáva nézet? S más te véle te? Az a különbség csak közöttetek, hogy ő a fókát, te embert áldozál az istenségnek, melyet alkotál saját képedre, mint ez az övére. Ím, nagy Isten, tekints le és pirulj! Mi nyomorult, akit remeknek alkotál, az ember? Nagyon haragszik társad, éhes ő is. Sőt, mert nem éhes, épp azért haragszik. Mi helytelen faragsz rossz élceket. Igazság az, nem élsz. Okoskodásod a jól lakotté, míg itt társadé éhes gyomornak filozófiája. Okokkal egymást meg nem győzitek. De egyetértek rögtön, hogyha te kiéhezel, vagy ő már jól lakott. Mindig az állat első bennetek. És csak midőn ezt elbírát csitítni, eszmél az ember, hogy nagy gőgösen megvesse azt, mi első lényege. Sokan tengődtök ém ége vidéken. Sokan bizon. Többen, mint ujjamon számíthatok. Szomszédimat igaz, agyonverém már mind, de hasztalan, mindig kerülnek újak. Ha Isten vagy, tegyet könyörgök, hogy kevesebb ember legyen, s több fóka. Gyerünk, elég volt. No, legalább tekintsük meg nejét. Nem lelsz-e benne régi ismerősre?
Öleld meg hát, hisze becsületes ember halálba sértve lesz, ha így tisztességet se gyakorolsz, ne én. Segítség, Lucifer! Elinded el! Ébredj hát, Ádám! Álmod véget ért! Rettentő képek. Ó, hová levétek? Körültem minden úgy él, úgy mosolyg, mint elhagyám. Még szívem megtörött. Jó ember! Hát azt kívánod, é, remegjen a föld egy féreg, ha elvesz. Álmodtam én csak. Vagy most álmodom. És általán többé, mint álom a lét. Miért? Miért e percnyi öntudat, hogy lássuk a nem lét borzalmait? Siránkozol? Csupán a gyávaság fogadja el harc nélkül a csapást. De a végzetnek örökös betűit nyugodtan nézi, és nem zúgolódik miattuk az erős. Így végzet áll a történet felett, te eszköz vagy csak, melyet hajt előre. Nem, nem, hazudsz! Az akarat szabad! Lemondtam érte a paradicsomról! Sokat tanultam álomképeimből. Csupán tőlem függ utam másképpen vezetni. Az ember nincs egyénileg lekötve, de az emberiség hordja láncait. A lelkesülés, mint ár, elragadja. Ma egy tárgyért, holnap másért megint. A mágiának meglesznek martaléki, s meglesznek, akik gúnyolódni fognak. S ki lajstromozza majd a számokat, bűnt és erényt arányosan vezet, hitet, őrülést és öngyilkolást. Megállj! Dacolhatok még, Isten, véled is! Nem egy magam vagyok még e világon. Egy ugrás, mint utolsó felvonás. És azt mondom, vége a komédiának. Vége! Vége! Mi badarbeszéd? Hiszen minden perc nem vég, s kezdet is. Ezért láttál-e néhány ezred évet? Ádám, ha meghallgatsz, még könnyebb lesz talán. Mert ami eddig kétséges vala, most biztosítva áll már. A jövő. Hogyan? Tudom, fel fog mosolyogni arcod, ha megsúgom. De jöjj hát közelebb. Anyának érzem, ó Ádám magam. Uram, legyőztél. Féreg! Feletted én nagyságodat, melyet nekem köszönhetsz. S te dőre asszony, mondd, mit kérkedel? Fiad Édenben is bűnnel fogamzott. Az hoz földedre minden bűnt s nyomort! Ha úgy akarja Isten, majd fogamzik más a nyomorban, aki eltörüli. Testvériséget hozván a világra. Fel a porból! Állat! Emelkedjél, Ádám! Kegyembe veszlek újra. Mint látom, itt családi jelenet fejlődik. Szép talán az érzelemnek, de értelmemnek végtelen unalmas. Legjobb elsompolyognom. Lucifer, szavam van hozzád is, maradj te át.
Uram! Rettentő látások gyötörtek, és nem tudom, miben a való. Ó, mondd, minő sors vár reám! E szűk határú létem mindenem, melynek küzdése közt lelkem szűrődik, mint bor, hogy végre, amit ön kitisztult, a földre öntsd, és bégy a porond? Vagy a nemes szeszt jobbra rendeléd? Megyél előbbre majdan, fajzatom, nemes bedvén, hogy trónodhoz közelgjen! Ne kérd tovább a titkot, mit jótékonyan takart el istenkész vágyó szemettől. Ha látnád, a földön múlékonyan pihen csak lelked, túl örök idő vár. Erén nem volna itt szenvedni többé. Ha látnád, a por lelkedet felissza, mi sarkan gyúzna nagy eszmék miatt, hogy a múló perc élvéről lemondj. Karod erős, szíved emelkedett, végetlen a tér, mely munkára hív. S ha jól ügyelsz, egy szózat zeng felét szünetlenül, mely visszaint s emel. Csak azt kövess. S ha teddús életed zajában elnémul az égi szó, egy öngenő tisztább lelkülete, az érdekek bocskától távolabb meghallja azt. Te, Lucifer, meg működjél tovább. Hideg tudásod, tőre tagadásod lesz az élesztő, mely forrásba hoz. De bűnhődésed végtelen lent, szünetlen látva, hogy mit rontni vágyol, szép és nemesnek új csírája lesz. Ó, értem a dalt, hála Istenemnek. Gyanítom én is, és fogom követni. Csak az a vég. Csak azt tudnám feledni. Mondottam, ember, küzdj, és bízva bízzál. Küzdést kívánok, diszharmóniát, mely új erőt szül, új világot áll. A cél halál, az élet küzdelem, s az ember célja, e küzdés maga.